Szorítva! Neki a véleményét Essenek! jó, itt van! Szeged szar! Szeged szar! Szeged szar! Szeged koki! Szeged koki! Szeged koki! Szeged kaki! Emberek, megérkeztünk! Szegedre! Szeged micsoda? Semmi! Nem létezik, úgy, mint Csepes. Itt pont a sóval. Még 100 év. Mi? Még nem vagyunk Szegeden. Nem, még van egy megálló. Az is Szeged szar. Szeged szar! Szeged szar! Lulu az ablaknál! Szia! Szeged szar! Szotymosz! Ravasz! Én is kinézek az ablakon. Ez egész meg el. Szeged szar! Szeged szar! Szeged szar! Az... Marci! Jó! Látod, akkor leviszi a fejemet egy ilyen. Mesélte a boltosztályfő, akkor egyszer látta, hogy gyerek kinézett, és jött az oszlop. És leszette a fejét, azt mondta. Előbb az előbb ennyire volt. Mit? Előbb azt mondjuk, hogy előbb ennyire volt az oszlop. Az előbb? Ne csináld! Kiköpjek, Marci. Senki ne hajolj, menjetek hátra! Megcsinálom a zsámbót. Nem. Szeged szar, és már itt vagyunk ki. Nézzétek már, milyen szép a növényzet. Ott a fa! Fa! Na mindegy, majd még a leszállás levideózom, mert ezt már unom. Ó, ott vannak a izék. Meg megy a pankra. Mikor ilyen vizes? Ja, azt tudom. De pisültetek? Mórítja már idegbe a állat! Te maradjál már csöndbe! Láma gyerek!